kicsit le van szakadva a vége, de hát ők még újoncok. Igen, elrajtodott a Vince, Petrit kapott Kolosra, Kolos pedig Valótonira, és lecsúszott Kolos, Virág Peti föl is jött a második helyre. Kolos visszaesett a harmadikra. Hoppá! Szongot Jani, vagy Máté picit problémásan vette be át, csak olyan biztos a koron megcsúszott, de nem baj, felzárkózik majd, csak nyomja azt a gázt, így van, ügyes vagy te. Elő Balogh Zoli, őt üdvözli Virág Peti, és közben Gál Andris is megforgott, így Szongot Máté már is előtt, nem is egyet, kettőt, mert József Perci forgott, úgyhogy ők így visszaestek a végére. Gál Andris sappolja egy picit a kormányt, hát nyilván nem örül a helyzetnek, de ilyenkor azt mondom, hogy nem kell még feladni, 20 perc van hátra, illetve 19, úgyhogy még van idő, fel lehet még zárkózni. Főleg ha az elején sokat csatáznak a fiúk, mint ahogy Kolos csatázott most Virág Petivel. Elő Balogh Zoli, második Virág Peti, harmadik Kovács Kolos, negyedik Réczi Patrik, ötödik Szongot Máté, hatodik Gál Andris és hetedik most jelen pillanatban Róka Karcsi. Zolika próbál meg meglépni egy kicsit nagyobb helyet, próbál kiautózni magának az első helyet. Mögötte Virág Peti és Kolos csatát láthatjuk, illetve már Réczi Patrik is megérkezett. Úgyhogy így szoros lesz a dolog, mert hogy Kolos már próbálja lenni az egyenesben. Patriknak ez jól jön ki, mert megérkezik rájuk. Itt a hármai között nagy csata lesz. Zoli pedig, beszél Patrik, Kolosnak is. Külsőjében megcsinálja, nem. Kolos vissza tudott zárni, viszont Zolinak így egy nagyobb lélegzethez jutott Balogh Zoli. Mert Kolos megpróbálja a belső és körbe, igen, megcsinálta. Elment kívülről Virág Peti, de még nem biztos. Peti meg visszaveszi, ez igen, de szép csata. Csodálatosan csinálják, és közben meg segítről próbál meg elmenni. Azt a mindenit, csak most ne legyen baj. Azt a mindenit. És most megint Kolos van elő. Petinek tudod csinálni, de nem már előtte van Kolos. Tehát ebből még nagy csata lesz szerintem. Peti ebben még ezt nem dobta el, nem adta föl szerintem. Hát ez Balogh Zolinak jött ki nagyon jól. Hát így most meg is lépett a mezőnytől. Egy fél egyenessel. Meglátjuk majd a köridőket, mert Kolos alatt repül az a gép. Patrik támadja Virág Petit a harmadik helyért. Kolos is egy kicsit meg tudott dobni. Hát nyilván most Kolosnak egyszerűbb is a dolga, mert ugye, és azt akartam mondani, hogy Petinek van nehezebb dolga, inkább így mondom, mert Kolost most nem támadja senki. Réczi Patrik meg is előzte Virág Petit. Átvette a harmadik helyet. Virág Peti nem adja még könnyen a górét. Jó Peti. Még Patrikot próbálja visszatámadni. Nézzünk egy Balogh Zoli köridőt. 36.770. Nézzünk egy Kolos köridőt. 37.2, 36.8 és 37.0. Patrik és Peti ideje. Gál Andrisé, 38.4 és 39.2 Szongot Máté, illetve Róka Karcsi ideje. Akik a 6.-7. helyen vannak jelen pillanatban.
36-5-31-jel a versenyen a legjobb időt. És egyes gokárttal 36-500-zal, mindjárt megnézzük ki van, nem tudom ki van egyes gokárttal. Egyes, Gálam is talán nem, Véci Patrik. Véci Patrik. Igen, 36-500-zal Véci Patrik átvette Balogh Zolitól a versenyen futott legjobb időt. És közben utolérte most. A második helyért folyik a csata, Balogh Zoli 577-ben csak elmaradt Véci Patrik 35-5-3, 37-3, Virág Peti. Véci Patrik támadja a második helyért Kolost. Közben Virág Peti próbál meg felzárkózni, mögéjük egy kicsit lemaradt. Balogh Zoli most megfutott a 36-4-46-ra a legjobb időt. 37-0 Kolosi és Patriké. Virág Petié pedig 37-4-59 volt. Patrik folyamatosan Kolost támadja. Zoli pedig javított 36-2. Volt Patrik és Kolos ideje. Alig volt 7000 köztük. 5000, bocsánat. Hát amíg ők elcsatáznak a második, harmadik helyen, egy nagyobb előnyre tesz szer. Közben Róka Karcsi lement egy kicsit porban. Balogh Zoli első helyről a falban, Róka Karcsi ki is kerülni meg fog. Húha! Egy szép előnyt vesztette el Balogh Zoli. Elfékezte magát, igen. Egy szép... Hát most aztán elmondta a második, harmadik helyzetnek. Patrik már olyan ütött megcsaptasért, azt a másik oldalon nézett ki, és jobbról bebújt neki Géci Patrik, és átvette ebből a második helyzetostól. Azt a mindenit, de becsapta Kolost. Igen? És Balogh Zoli az első helyen. 32-88-as Peti öltözik. Gálam is hatodik. Szombot Máté szerintem is hetedik. Így van, Tóth Károly.
kezd felzárkózni valahol Zolira, nézzük a köridőket. Kimiért megy. Első ilyen balon Zoli, 9 a vége előtt. Durván a verseny felindul. 37 0. Ajaj, ez 7-10, és 36 0 Kolosé is, úgyhogy valószínűleg kell oda kapolni, hogyha meg akarja tartani az első helyet, mert közelítenek rá a srácok a második, harmadik helyen. Főleg a második Réci Patrik. Egyelőre még nincs gáz Zoli részéről, de úgy látom, hogy rúgja a távolságot mind a két versenyző mögötte. Nézzük meg az időt. Zolinak 36-8, na összeszedte magát. 36-100! Hú, de összeszedte magát viszont Réci Patrik. 32-3 volt Kolosnak. Réci Patrik közeledik vészesen Balogh Zolira. Viszont a kék zászlót már mutatják Szongot Máténak. Mögötte érkezik Balogh Zoli és Réci Patrik és Kovács Kolos is lassan. És Virág Peti is. De megint 36-7-et megy most Patrik. Akkor az idejét, de Susú. Két-három körön belül, ha így folytatják, megfogja Zolit. 36-9, 37-4 most pontot a Patrik, nem a sokat nem Zoli. Visszaszerzik a Zolitből. Patrik 36-5, ez nagyjából egyforma. 37-4, Máté 37-8. Keresztül és Gáland is 37-7. Van még hátra, 36-9, 37-3, Patrik valamit elrontott, 37-0, 37-2 most Virág Peti. Közben Virág Petit engedte el Szombat Máté lekörözésnél. Jóki Karcsi és Gáland is. Most megint közeledett Zolira. Futamból, az egyes kategória futamából Balogh Zoli az első, Réci Patrik és a harmadik, 37, 37-100. Patrik. Ott egy lekörözés, igen, Gáland is ment el. Virág Peti meg a 37-5.
7-6. Az egyes géppel most Kréci Patriké a legjobb idő a versenyben. ...36-0-val Kréci Patrik lassan bemegy 35-ös időben. Így folytatja. 2,5 percbe átoló idő. Balogh Zoli az első, Kréci Patrik második, harmadik, Virág Peti negyedik, 5. helyen Gál Andris 6., Zongot Máté és 7. Itt a kanyarba. Azt mondom, beláll a falban, nem megoldotta, hál' Istennek. Ugyanazok dobott most Kréci Patrik. Bő 3 közületes a legjobb idején. És adott. Oké. Na nézzük, mit tudnak egymásra kezdeni a végén. 1 perccel pont, 1 perccel a vége előtt. 39, Patrik nagyon bejósult, már a második 35-ös ideje. Patrik 2 kört kell kivédekeznie, ha meg akarja nyerni, a futamon Patriknak egy ideje van, hogy átvegye Zolitól az első helyet. 3. helyen Zolot, 4. helyen Virág Peti, 32-t ment most. 5. Gál Andris, 6. Zongot Máté és 7. Róga Karcsi. Utolsó kör. Patrik mindent belead, és Zozó 37. Egyet, hogy mennyit láttam. Egészen megérkezett Patrik Zozóra, de 2 kanyar van, még 3 kanyar van. 1 kanyar. 2 kanyar. És nézzük, hogy ki ér be hamarabb. Hát ezt már biztos, hogy meg. Balogh egyes kategóriát, Kréci Patrik lett a második. Kovács Kolosnak kell majd érkeznie a 3. helyen. Így van, ő lett a 3. Virág Peti lesz a 4. Ebben a pillanatban a Virág Peti, így van, ő lett a 4. 5. helyen Gál Andris érkezik. 6. lett Zongot Máté és 7. Róga Karcsi.